hogy nincs pénzem? Hát nézd ide, hogy van pénzem! Nézd ide! Szarok a pofádra! SP-vel otthon filmeztek és legóztok! Legóztok! Hát mit képzeltek magatokról? 8 számot kiadtatok az SP-vel! És zelecsatornában vagytok, akkor én miért nem? Énekelni nem tudtok! Kiadtam az új számot 250 000! Ne hazudjál, te köcsög! Te meg fölrúglak! Kivakartalak a geciből, vagy nem vakartalak ki? Te meg itt füttyögsz, te barom! Hát olvasd el! Mi az 4 lába van, asztal, de nem szék? Szőke cigány! 4 lába van, asztal, geciki. Szőke cigány! Mi folyik itt Gyöngyösön? Odafigyeltek már! Nevetem! Hogy volt Merszen? Mi testvérek vagyunk, azt megmerted ezt csinálni?